Ugye? Kapunk-e pacsit? Persze, persze, persze. Persze, hogy kaptok pacsit. Hol a pacsi, hol a pacsi, hol a pacsi. Micsoda? Gifeket hogyan raksz be? Az OBS támogatja. Minden ilyen kis cuccot le kell hozzá tölteni, rámész a hivatalos oldalukra, és akkor ott gyakorlatilag minden ilyen kis támogatást megtalálsz. Mit írtál, Sanyi? Vajon mi lett volna, ha papi nem... Ha papi nem... PC-t húzta volna ki a részbe. What? Hogyha mondjuk engem húz ki. Erre gondolt. Ja, hát akkor Dave ideges lett volna. Én megnéztem a videót, nagyon jót nevettem. Úgyhogy köszönöm, srácok, hogy szóltatok, mert... Tudom, láttam. Tudom, Manu, láttam, megnéztem, egy perc 3-nál van, azt hiszem, vagy 1 perc, de hülye vagyok, 1 óra. Rácsatlakozzak, vagy? Hát én már küldtem invite-ot vagy. Jó, nekem, én letiltottam, hogy ne ugráljon föl. Mindjárt. De vagy. Aha, már letiltottam, mert idegesített, hogy mindig minden felugrál. Ranked, ugye? Igen. Szia Sajti. Na úgyhogy köszönöm, srácok, hogy elküldtétek. Szia Ákós. Nagyon jót nevettem igazából. Ismerem Papit, ugye nagyon sokat árkoztunk együtt. Én ilyennel nem sértődök meg. Nem szoktam, Dave, ismersz. Ja, hát te nem. Én igen. De ezt írtam is a srácoknak, hogyha engem húzott volna ki, akkor egy ninja módjára belapoztam volna hozzájuk, és megerőszakoltam volna a karakterét. Szia Alex, micsoda? Lesz a Sims 4 videó. Videó nem lesz, de live-ot tervezek, igen. Sims 4-ezni fogsz. Hát megvettem a lányom, vagy Jézuska hozta a lányomnak karácsonyra. És a Back to the Work csomaggal együtt. És én is kipróbáltam, hogy segítettem a lányomnak, ugye telepítettem rá magyarítást, meg minden. És hát mondom, most úgy így poénkodjak vele, egyet megpróbálhatunk. Majd csinálunk szerintem olyan live-ot gondoltam, hogy majd együtt csinálunk egy karaktert. Dobáltok be neveket, meg ilyeneket. Jó, hát nem drágár, de... Pici elromlott a gépen, mert... Csipot, semmi... Mi? Ja, nekem is most lett egy csomó új játékom, ezeket fel kéne tennem. Soma. A lányom tolja már, minden nap tolja, már férje van, meg gyereke. Mármint a játékban. Battlefront az mikor lesz? Hú basszus, holnapot akartam mondani, és eszembe jutott, hogy holnap is vendégsége van. Na, van meccsünk, az-e? Inkább a meccsre figyelj, ne a chatre. Jó. Holnap kora reggel lehet egy kis Star Wars. Kidobjuk a szemünkből a csipát és megyünk egy rövidet. Mert most este azt beszéltük Dave papával, hogy árkozni kéne. Hát hogyha lesz hely a Szefi szerverén. Ja, mondjuk ez befolyásolja, igen, azt oda is írom majd a... De azért lett hozzá? Ja, a Valhalla szerver fel tudtam menni, és le tudtam menteni a karakteremet, de nagyon durva, mert... leszpónoltam, és kapásból megöltek az állatok 3-szor is. Ja, hogy csipog, és azért nem indul, de miért csipog? Mitől csipog egy gép? Nézd, madár. A halálom, csomó helyen összeraknak a gépeket, belerakják ezeket a kis hangmodulokat, ezeket a kis, tudod, ilyen rá lehet tenni az alaprapra közvetlen. Igen. Fú, a halálom, az az első, hogy húznám. Azt hiszem a páromgép olyan, mert még vettem valahonnan. Az volt az első, srácok, hogy kihúztam. Ezért nem értem, mi csipog. El se hiszem, milyen hamar talált meccset. Láttad a Star Wars -et? Nem, sajnos, srácok. Nagyon várom már, hogy meg tudjam nézni. De nem tudok eljutni biztosan. Azt nem is meséltem neked, hogy mikor voltam az heten a moziba, basszus, az első 5 percben alig bírtam figyelni.
sok hatásban voltam a zene miatt. Hát a zene mindig is oda baszós volt. Pedig néztem a kis dokumentumfilmet a Star Wars készítéséről, és mondták benne, hogy hatalmas kockázatot vállalt. Hogy ilyen szimfonikus zenét választott, abban az időben. A legjobb választása Így volt. van, így van, de ő mondta, hogy ő nem hárított. Mi? Requit izébe, rankedbe? Nem tudom mi. Ne! De miért? Miért velünk? Hát újra kell telepíteni sajti a op rendszert, nem tudok jobbat. Mert... Ha nem indul, csipog, ha nem indul az memória, nem általában, feltétlenül. de általában az szokott leghamarabb, hogy kicsit kimozdult. A nyuci takarított, az belerugott a gépbe, a RAM meg egy picit kislisszant. Hát ugye ha elindul maga, akkor a tápegység annyira nem lehet, mert akkor el sem indul. Hát az alaplapnak a izéje megy tönkre, Ha alaplapibás, akkor nem fog elkezdeni csipogni, akkor el se indul. Hát elindul egészen addig, hogy elindul, aztán utána újraindul, aztán megint elindul, aztán újraindul. We need to locate a bomb. Ha processzor, akkor meg el se indul. Szerintem. Bár még nem volt processzor bajom. Lekapogom. Addig örülj. Mert milyen a processzor, mikor szar rá, hogy mi történik? Füstöl. Fire and strip Igen. drop It's clear. in the basement, it's in the basement. Nekem legalábbis elfüstölt egyszer. Bár az Nekem- lehet, hogy a izé miatt volt, legalul lesznek. Nekem alaplapon füstölt már el. 10 De seconds pici még before nem. insertion. Nekem még tápom is füstölt el, hallod? 5 seconds to insertion. Ja, legalul vannak, figyelj, menjünk The hátulról. diffuser is now secure. Jó, most így Your hirtelen mission azt is to tudom, locate hogy and defuse a bomb. néha elindul, akkor az nem RAM. Mert a RAM az vagy elindul, vagy nem. Az nem csinál kivételt. Akkor nem is alaplap. Én Great. az operációs rendszeret tüpelnék. Nem? Újra raknám. Jössz velem hátulról? Megyek, csak kilőttem a kamerát. De csúszik a hang. Várj, már be kell állítanom. Egy pillanat az egész, csak beírok egy 3. Most miért nem engedi? Drone activated. Ja, nem a webkameránál, bocsánat. Mindjárt megyek. Addig el itt körülnézzek. Ennyi, már megyek is. De érzékeny az egerem. Ja. Nekem alaplaphibás volt. Senki nincsen végig. You see tudunk something? menni. Jó. Beküldte egy drónt? Csak jammelve van a izénél. Oh, fuck. Úristen. Okay, I didn't see that. Nem már, belement a izébe. I forgot. Cluster charge going up. It's go That's right. right. Várjál, PC! Gyere And, hátra, gyere hátra. Ja, nem bírod elindítani? Most már igen, csak be akarom küldeni a drónomat. Ja, Csabi. Már hónapok I knew I óta heard újra akarom something. rakni. Hát néha nem lehet ezt megúszni, srácok. Let's go upstairs, downstairs. Igazából elég gyakran újra kéne indítani. Vagy újra kéne felapítani. Yes, go. Go. Be tudom robbantani, Right. nem kell ütögetnem. Jó, egy lesz jobbra. Jó. Right, okay, clear. Right, go. Go right, yes. Várjál, And itt left, enemies. egy izé van itt. Kicsoda. A csánka vagy mi? Nem, mi a szar ez? The bomb. Gránát. Ja, lehet, hogy füst, nem? Camera. Nem, izé, C4. Ja, hallom a hangját. Beküldjek egy drón? Nem kell. The diffuser is no longer. Fuck that! Ott van a diffuser. Tudom. Kirobbantsam ezt a God falat? damn it! Ne. You have located a bomb. Cluster charge live. Itt átrobbantok, jó? Pont rálátunk az ajtóra. Megy. I get insta-killed all the fucking time!
Ott van a pajzs mögött, csak töltenem kell. Op 4 last stop standing. Jó, én elnézek jobbra, jó? Egy drónt küldjél be. The Nem diffuser kell, has been ennyi. secured. Ja, akkor Már fuse-olok is. Oké. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Ez? Ott. Op 4 Persze. eliminated. Nice. Szép volt. Thanks guys. Szia Batman! Hány fogad van Batman? 70 Szia, vagy Soma. 40? Hú, a költözés az nagyon megterhelő. Párszor én is költöztem már életem során. Nagyon nem szeretek. Menjünk mi is le. Jó, menjünk. Akkor jó pakolást, vagy hát nem tudom, jónak lehet azt nevezni. Mert a játékoknak nincs hangja. 4 versus 5? Hát viszont, ha nincs hangja... Na mindegy, elég érdekes. Én most az asszony gépével szenvedek. Újra kéne húzni. Azt is. Secure the area. Keep the bombs protected. Ez nem, Szia! ez nem annyira legalul van. Vagy igen, ja, de... Ja, ez a legalább. Jó, látom, bocsánat. Mi a helyzet Föpöső? Azt ott hátul ne zárjátok be mögöttem, bazze. Én nem fogom. Már bezártál. Majd én lebontom, hogy... Ja, ezt letudom. Nincs Mi sok újság, minden. Föpös? Semmi különös sincs most velem. Ajaj. Nem igazán szeretjük a semmi különös nincsen most errefele. 10 seconds remaining. Doorway trapped. They clear up now. Kb. Másfél órája Five keltem seconds. fel. Op 4 located. Azt mondja, Isten. Ó, bazd meg, nem fogok átérni oda. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Hát most már nem. De. Igen. Ah. Föntről vagy honnan jönnek ezek? Nagyon hülye helyre álltam be, srácok, ebből nagyon gyors kill lesz. Fölötted van pont egy kamera. Na látom. Fentről jönnek le. Igen. Ah, Megcsípott az a rohadék. Gyere ide, te szar. Aha, úgy fognak befúzolni. Hogy nagyon nem jó helyen vagyok, én ezt lebontom. Ja jó, kijebb jövök. Mert ha befúzol föntről, akkor megdöglünk. Elmegyek a C4-ért, jó? Jó, oké. Csak ne a gét nyomjam meg. ahogy Szerintetek szoktam. megéri, én is néha megnyomom, megéri venni a Wii U-t? Hát szerintem fun, de nem tudom. Woo! Konyhasó kinyírja mindet. Nice. Legyen hó. Én nézem a kamikat, hátrébb jövök. Kamikat, úristen! Úristen. 10 perc Elton Johnnál és már is csőbuzi vagy? Hát nem látom a kamikba. A Wii U, Dragon Wood, megkérdezed check the csak, hogy tunnel. az mi? There are two in bar. Hát Wii U. 2 enemies by bar. Papi elég sokat live-ozik Wii U. Nem neki az van, ugye? I find my position. Ott lészen? Swapping Hogy mit lősztél? Én a falat. Ja, jó van. Ijeszgetsz minket. Itt jönnek. Fuck Hoppá, that. hoppá. It's the third time they shot me through the barricade. I'm Azt blind. nem látok semmit, de ő már The simán third rám lő. fucking time. In a row. Ne! Basszus, tényleg nem láttam. De lent fekszik a izélet. Bazd meg! Kilőtt? Meg Op nem. 4 last stop standing.
Az ott fekszik. Ott szembe. Hát is fölkelt. Fölkelt onnan. Nice. Nice, good job, Kosi, good How job. did you see him? Konyhasó, good job. Szép volt. Jaj, de jó. A habos. Szütemény. Úgy gyerekek, annyit tettünk, hogy... Nem tudom ti, hogy vagytok vele egy karácsony után, de... Most voltunk bevásárolni, ugye... Fú, meg... Hiába kérdezte párom, milyen kaja legyen, mondtam, hogy fogalmam sincs. Kaja, úristen. Kajci, Hát ez milyen nem- kaja legyen? Pörkült nokelliga. Töltött káposzta túladagolásban szenvedek, srácok. Pörinopi poviubi. A legjobb kaja. Jaj, Én nem vagyok olyan rosszul nagy eljöttem. pörköltes. Én igen, én nagyon. One man, Úgy yeah, gondoltam, hogy one man beértettem. upstairs, one man downstairs. Spitzel. Second that's floor, the guys, third floor. Second floor. Okay, Fenn vannak a második. okay, clear. Szerintem az akkor jó, ha Nintendo fan vagy. What the fuck was about? Mencével értek egyet. The diffuser is now secured. Second floor, guys. It must be on the first floor. Okay, searching. Volt ilyen dolog, hogy van. Second. Fogod a kutya. Ja, itt lesznek. Azaz. Legyen hó. You are the Located a spotted. bomb. Must recover the Az mi? Oh man! Okay, located. Oh, sorry. diffuser has been secured. Az mi volt? Let me termite this wall here. Végig spottól vagyok, de hogy ez Isten? Ott van. Ki rövid? Ki? A franc, essen már Yeah, bele. be careful. Okay, flashbang. Frag. Ez az. Szép volt. Behatoló. Okay, go, go. Charge going up. Felülről. Detonate. One on 4 remaining. Plant, Okay, diffusing. Yeah. It's clear here. Come on, let's go. Diffuser is online and active. Okay. Én be sem megyek. Yeah, nice Yeah. work. Good job. Nice. Friendly mission Good job, successful. PC Dragon, good job. Good job, PC Dragon. Na, a sajt is úgy volt már. Tötöt káposzta. Túladagolás volt, srácok. Tötöt káposzta. De nagyon. Okay, Most is what's azt the tettem room? hídre. Na már. Bar. Itt vagyok vele. Bar? Okay. Én lentre szavazok. Én is. 2-2. Akkor most mit? Most földob egy érmet? Aha. Ezek szerint. Ubisoftnál bennül egy csávó. Okay, Földobja? 4 versus... Fej. Jó, Secure the akkor bomb. le. Ó, bazd meg, a legszarabb fej. Miért És ezt hát választották? Nem tudom. Gyökerek. Stowaway trapped. Leteszem mindjárt a pajzsot, ne menjél el. Vagy akkor most leteszem. Be advised, a bomb location has been compromised. Aj, nem reinforcolok, Okay. megyek föl és Jó, de vedd fel a reinforcolok. pajzsot. Hol van? Itt van a biliárdasztalon. A biliárdasztal. Itt. Én szoktam ilyen hülye All helyekre. watch reinforcers, please, come on. Ezt majd zárd be mögöttem. Jó. 5 seconds to insertion. Akkor már kis úgy volt, jól van. Mindjárt Get Ó, ready to bazd engage. meg. mérgezést kaptunk. Nem, ez... Figyelj, nézhetnéd a kamerákat? Azt megköszönném. I'm trying to stay in that room here. Egy darabig tudom nézni, amíg nem kezdik itt bontani. Megtalálták? Repelling hostiles are in for a surprise.
Egyet látok, tegelem. Az lent megy be. Ott egy termit. Bazd meg! Igazából nem tudom már tovább nézni, hogy Őha, vannak nálam. nem kell, itt vannak fönn nálam. Oh, B. Oh, fuck, B. Én kikapcsolom a zenét. Nem baj? Leesett. Let's go upstairs, okay. He's on the right. 4 remaining. I fell down. 4 Easy, good job guys, easy. Good job, PC Dragon. Easy busy. Killed one and the other, Szíveszek. Hallott, hetet öltem, bazd meg, és Exploded harmadik something, vagyok, but ne I don't know szórakozzunk már! Mi a fasz? Hát hetet ölök, bazd meg, és harmadik. Jössz velünk, föpösö? FPS. Igen, megyek. Akkor lépjünk ki. Ja, lépjünk ki. Szíveszek, hogy szoktatok tuzi Bázd játékot meg. venni. Hát én már kinőttem a Hetet ölök, és vagy utolsó előtti vagyok, bazd meg. Hát a kurvák fa... Óha. Na. Dávid azt írja, hogy én alkohol túladagolásban voltam. Jó neked, tesó. Hát figyelj csak, sok töltött káposztát kell enni, mint ahogy én is csináltam, és arra mehet ám a pál lesz. Fölszívja. Én már nem szoktam ilyen tűzi játékot vásárolni, volt idő fiatalabb mindig jártuk a piacot. Vettük a petárdát. Még akkor is, amikor már mondták, hogy büntetik. De ne beszéljünk kajáról, srácok, tényleg teli vagyok vele már. Sütivel is mindenvel. Jó, mondtam is páromnak, hogy most már ilyen könnyed, lazább ételek jöjjenek, ilyen saláttal, meg ilyen, amit a gyuszik esznek. Hát ilyen kategóriába menjünk át. Lencsét ne felejtsétek el megvenni, srácok. Jó, Dave? Mi? Mi? Hogy mi? Lencsét vegyél majd. Dehogy veszek lencsét, szomnak kell lencse. Mihez? Vagy mikorra? Az január 1-én kell. Jól van, én elsőn És- szerintem semmit nem fogok enni. És a 31-én meg nem szabad csirkét enni. Jól van. Vagy elsőjén nem szabad? Elsőjén nem szabad, azt hiszem. Dragon, Csirkét nem szabad, mert kikaparja a szerencsét. Ez nálunk vasiaknál másképp működik. Káposztára leérkezik. Igen, tehát ha sok töltött káposztára lecsapódik a feles, azonnal főszívja a sok levél. Szia, Dávid! Szia! Ja, hogy nem nekem mondtad, hogy szia, Dávid. Nem, a chat. Dave király. Tudom, hogy az vagyok, Alex nem kell Ja, mondani. Tamás, de TikTok Live. Hát ez szokásos, hogy szoktam tolni. Ha Magyarul nagyon ki tudja. belefeledkezek, akkor 2 óra szokott lenni, hogyha úgy észnél vagyok, akkor 1:40. Ezt jól megasszottam. Például én is ittam rá tegnap pálinkát, ezt meg se éreztem. Olyan gyorsan Ó, man, főszívta. megint ez a fos. Tehát lehetett látni szerintem a gyomorba, hogy ott vannak a káposzták, és akkor így leérkezik a íze, és így... így azonnal eltünteti. Taktikán megcsináltam már a videót a kocsonya evésről? Nem, de majd megnézem. Megígérte, hogy megcsinálja. De miért csak 4-en vagyunk megint, bazzeg? Egy Nem. kilépett, Jó? amikor már indult volna. Hát az nem jó. Nem baj, előbb is 4-en voltunk. Tegnap este beültem a számítógép elé, mert a lányok a büszkeséges Balit életet nézték, hát. Need to use There's your no drone to risk. locate a bomb. Ne, World of Tank-oztam. Kicsit. A sötétbe egymagam. Itt lesznek a izének.
Basszus, közelébe nem mentem még, azt lesokkolt. Egyből itt vannak az ajtónál. Ja. Dave nagyon jól játszol Rainbow Six Siege-et. Bizony, én tanítottam. Jaj, de rendes vagy. Mármint az, aki mondta, hogy Hullám. jól játszok. Én ma Amúgy megint szar vagyok. káposztát ettem. Én is. Fú. Sok tejféle. Maradt még ki káposztalevés, megkérdezte a párom, hogy csináljon meg. Hát mondom, simán. Ó, de nem biztos, hogy ez jó ötlet volt. The diffuser has been secured. Itt vigyázzatok, hogy az ablakból lőhetnek ki. Tudom, csak töltöttem szólát. Megyek. És nálam van a diffuser. Hú, srácok, ne felejtsétek, a 30-án sorsolom az egeret. Cluster charge. Itt vannak egyből, Dave? Aha. Detonating cluster charge. Cluster charge activated. Azt hogy úszta meg? Breach charge is hot. Firing. Na, mi van veled, Dragon? Hát így köpni nyelni nem tudok. Ez mi volt? Charge is a go. Látom a bombát. Ja, Bálint. Taktikál jobb, mint Dave. Csak szívják a véred. Na jó, hát én most bejampizok itt a... Várjál, hol vagy, nézlek. Dave? A srác a lépcsőn van. Op 4 last stop. You have located a Azaz. bomb. Op 4 eliminated. Hallod? Friendly mission Ö, successful. belőttem az ajtón, és mentem az ablakhoz. És egy lövéssel kilőtt. Miközben az ablaknál nem volt még kibontva semmi. Hát ez ilyen. Azt mondod, ez ilyen? Mi is tegyük oda. Tegyük oda mi is. Semmi Tesszük sziku nekik nincsen oda. már, itt épp beszéljük, hogy telítőtve vagyunk kajával, beültünk egy kicsit Rainbow Six-ezni. Mert Nem tudom miért. megtehetjük. Nem tudom mi sül ki ebből. Papi behúzott az árkba, a vízbe. Ugye el vagyunk. You must remain within the designated mission area. De ne! Stay within the area. De of ne azzal húzz be, köcsög! Hát onnan ki tudjuk lőni őket, bazd meg! Do not leave the mission area. Szép, megmondja. Stay within the area of operation. Onnan ki tudjuk lőni őket. Repelling hostiles at enforce. 10 seconds to insertion. EDD mounted. Don't stand close. 5 seconds and counting. You must remain within the designated mission area. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs. És volt mikor lesz? Hát szeretném, hogyha meglennének a módok hozzá. Akkor mégse tudjuk kilőni őket, mert minden. Szeretnék már utózni élőben, csak hát végig is jó. Nem várom meg a A botokat, a bomb has been módokat located by majd. Op 4. Mi? Ó, bazd meg, rám látott a kis köcsög. Honnan? Ja, de itt nincs kilkam. Nincs. Szembe jönnek, ahol én haltam. If you remain in this zone, you will be megöltek. protected by hostiles. Fentről jönnek, Dragon. Hát megyek, de... Nem menj föl, nem Be menj föl. advised, Op 4 has Vagy located a álljál be bomb. oda, ja. Melyik oldal? Ja, Ott van föl, pont fölötted. Legfelül van. Át tudsz De miért lőni nem ezen a lát? szaron. hát nem nagyon. Á? Semmi esélye. All Nem friendlies were lőttem át eliminated. ezen a szaron, Mission pedig failure. láttam a láb, hogy ott van. Hát engem át szoktak lőni ott. Hát de basszus, tényleg fából van.
Ami nem tudtam lelőni. Na jó, ez egy szar hely volt. Ez az. Mindegy, easy. Ezért senki nem hoz, akkor viszont én hozok. Termitet. Igen. Micsoda PC, akkor lesz ma Ark is? Ha igen, kb. Mikor. Akkor mikorra beszéljük meg Dave? Ma Dave Hát 4, 4, jó. 5. Hát, hogyha lesz hely a Szefi szerveren. Aha, mert ja, ez én fontos srácok, hogy másra nem megyek általában lájkolni. fullosan vannak. Nem biztos, hogy fel tudunk We csatlakozni. need to locate a bomb. Remélem fel tudunk. Fél itt nekem jó. Vagy Nem ott 4 óra. vannak, ahol az előbb. Vagy várjál? Itt van zavaró. Nem, akkor lejjebb vannak egyen. Szia Levi! Your drone has found a bomb. Ne, vagy... Pont basszus kilőtt, ekkora már. Ott legalul vannak, nem? Az a... az rész. És persze, az meg mind a kettő bombát először, előbb látom meg, és FPS-nek adja benne, ne szórakozzunk már, bazd Insertion meg. in 5 seconds. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Vigyázzatok, mert ott felülről is tudnak ugye lőni. FPS, ezt csal tudjuk. Nem. Jó, FPS tudjuk a csasz, bazd meg. Nem kell itt az De jó nekem. Get clear. Drone activated. Ez kinek a drónja volt? Enyém, ott szembe Most van láttál egy. bent a bombánál valakit? B-nél. Aha. Mert én itt vagyok. Nem tudod, hogy hol mi. Én felülről be akarok nekik küldeni egy izét. Na itt vagyunk a B közelében, előtte mindenképp szóljál. Az a baj, nem látok semmi mozgást. Watch for the blast. Reload. Jaj, PC, mondd meg létszi Dave-nek, hogy jobban játszik, mint taktikál. Taktikál is jó játékos, csak néha úgy fél. Fél belemenni a szituba. Reload. ezt fotóljál, hülye gyerek. Mi az Isten? Honnan? Ki lőtt le? Bombától Jáger. De nem igazán vágom. FPS te nem láttál? Hogy semmit? Hát annyit, hogy Hogy meghaltál. megdob lesz. Jó van. Oké. Ott őt káposzta Vajon lenyomja. meglátja innen a lábamat? Nem tudom. Hol vagy? Meg! Ó, bazd meg. Nem fog tudni lemenni oda. Nem, azt hagyjad. Hogy Ott várjál? vissza. De. Én. Cluster charge going up. Reloading. Esélyem nincs kilőni. Charge ready. You must recover Bazd the meg! diffuser. Pedig
Láttam a One buksért. friendly operator remaining. Édes Istenem! PC-n törzsnézőnek számítok? Mindenki azt hitte. FPS menj előre, és jobbra a lépcsőnél lesz egy. De már téged sokat lát. Op 4 eliminated all friendlies. Oké. Ez gyors volt. Majd hát fölenged a sok töltött káposzta nálam, és akkor jobb leszek. Addig még. Jövök Juggernaut-tal. Oda rakjuk. Az jó Kipróbálom a nekünk? smoke-ot. Ez jó nekünk, hogyha oda rakjuk? Nem tudom. Bár azért sokkal jobb lenne, hogyha 5-en lennénk. Igen. Hát mondjuk ez... Ez mondjuk így nagyon kapa. Sokat tesz az az egy mínusz. Persze. Persze, hogy a viharban nem. Secure the bombs. Ez melyik? Ez jó hely. Stay within the area of operation. Be advised, Op 4 EDD has found a deployed. bomb. Stand clear of window. Hova legyolt? Kis köcsög. Ambush set. Stay clear. Op 4 located a bomb. 10 seconds left. És nem Na. tudom kilőni, bazd Nem meg! teszi fel. 5 seconds to Jobb insertion. Nem teszi oda föl. Jobb fasz. Nem tudom kilőni az Op anyát 4 has located a picsáját, bomb. hát. Be ready for hostile action. Akkor ide tesszük. Hú, de be barikádoztuk magunkat. Repelling hostiles on supplies. Miért nem teszed le, te szerencsétlen? Alex az mesterfokra szokta ezeket a Dave-ot királni meg izéltet. Nagyon komolyan tolja. 4v4, ez az Dave. Hú, nem én kapom a fuse-t, ugye? Nem, Föpös kapta, jól van? Ó, nem áll. Honnan? Ja, nem mutatja. Fenébe. Egy van fönt a tetőn. Window barricaded. Ez mi? Honnan? Két oldalról is jönnek be. Tehát a... Hol vagy? Nézem a szemszögedet. A jobb oldali ablaktól lőttek le, de a bal oldali ablaknál is jönnek be. Tehát egymással szembe. Taktikára csinálsz. Én most már másodjára úgy halok meg, hogy nagyon wallhack szagú. Ott mászik be. Szép volt. Swapping mags. Nem akarok rálőni. Nem Hát, kell. csak bejön. Az a srác úgyis wallhacket használ. I'm throwing. Kamerákat tudjátok nézni? Nem szoktam téged nézni a között. Én Nézek, nézem. ne vonatkozzanak. Szamek pedig abba is Op 4, lőttem. last stop standing. Kis csaj? Meghalt a kis csaj. Nem annyira, mert ott mutatja. De a kis csaj meghalt. Hát nálam Ashley van. Castle vs Ashley. Ja tényleg? Szia Peter! Ott van! Oh, Ki fogja lőni? All friendlies were eliminated. Mission failure. Srácok, egyedül kevés vagyok ehhez a meccshez. én is. Jaj, de ne jampízzál, te szoktál mindig kívülre menni. Jó van, most jövök a izével. Mikor lesz a legközelebb nyereményjáték? Hát már csak jövőre, srácok, de van még
hova raktam? Na mindegy, van még fülesem, meg egerem. Hogy még lesz rá esély. Egy probléma van, hiába wallhackelne, ha nem tudod jelenteni. Abszolút nem tudunk jelenteni. Nincs benne semmilyen cheat izé, mert azt állítja a Use your drone to locate a Ubisoft, bomb. hogy van ellenőrző programunk, de szerintem ez kamu. Templomban nincsenek. Templom, bemegyek, én nem tudom. Itt Legalul vannak legalul, Drone has ahol located voltak az a bomb. előbb. Ezt már nagyon jól megvédték, és akkor úgy voltak valahogy. Hostiles in sight. Moving. Ne, bassz. Ja, itt a lépcső. 10 seconds to insertion. Az anyád, hogy megint észrevett. 5 seconds before insertion. Pöpös már szennyesbe van. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to Mondjuk its itt nem location nagyon and jól defuse tudom it. hasznosítani izét. Mesterlövészt, de hát jól van, most mi az Isten csináljuk. Az kemény. Ez ilyen déves kirohanás volt, csak neki jobban megy. Drone is a go. Nincs termitünk, nincs mi. Nincs, de ide látra. Ne lőjetek hátrafele, jó? Jó, látom, de jó. Most kivételesen. Pöpös, nem nyitsz itt egy ajtót? Itt. Ide? Menjünk így egy beljebb, aha. Ne, hát kalapácsa gondoltam, de úgyis jó. Ja. Igazából... Ott van Na. egy ember. Mi az, nem üti át? Egyét 5 káposztát. Szembe. Megkaptam a lövést. Meglőttem. Az a baj, nem látom. Ő lát engem. És engem is lát. Ez mi már? Ez úgy fajn. Mindenkit kilel. Fejbe. One friendly Me? operator remaining. The diffuser is no longer in Ez possession. mi? We Ez have been micsoda eliminated. már? Aha. Basszus, nem lehetett látni. Bugos szar. Ez nem cheat volt, ez bug. És akkor bazd meg, érted? Folyamatosan visszaesek, bazd meg, mert a csapat F-os. Ráadásul 4-en vagyunk, bazd meg. Azért ebben a játékban sokat számít ez az egy kurva ember. Faszomat. Na mindegy. Na itt vagyok, csak a pármal voltam vadászni. LOL. Dave mindig egyedül akarja lehúzni, igen. De már figyeljetek, most ne lépjünk ki? Vagy most találni fog még egy ember? De lépjünk ki. Lépjünk Vagy ki. hát majd én kilépek el, mert Jó, ti jó. is kiléptek. Hát igen. Keressünk egy újat, mert ez így. Nem szeretnék már megint 4v5-öt. Ubisoft ellenőrző program egy gond van, hogy a Valve adta nekik azt a szűrőt. Tudjuk jól milyen jól Valve hack szűrésben. A legjobb. De Végóra gondolsz, hát virágzik a csalás. elmondom, hogy én jobb izét írnék meg, bazd meg. Anti-cheat rendszert. Pedig Tök nem is egyszerű tudok dolog, programozni. srácok. Olyan kéne, hogy mikor elindul a játék, akkor leellenőrzi a saját fájljait. Ennyi, szerintem. Ha módosítást talál, akkor nem indul a játék. Nem engedi elindítani. Így van, és akkor Na újra- jó, de a PC ezen kurva sok izé lenne. Töltési idő.
Nem a bejelentkezéskor, hanem eleve indítás előtt. Futna egy mérhető. Ezek milyen procival indulnak már ezek a játékok, nem izével. Jó, hát tudjuk FPS-nek még Legóval elindul, de alapvetően a többsége, aki játszik vele, azok mind i5 vagy i7, vagy na mindegy magas I3. i3, ez egy keresőt, azt lepörget, nem mások fájlból ez a játék. Mint az... Tudod, így rányomná, hogy indítás, és mit tudom én, egy Tudom, fél a perc alatt így végig darálja, és hogyha First Assault után írná, is hogy ez valamit van. változtattál, töltsd le újra a játékot. First Szerintem ez egy Assault-nál egyszerű. is, meg a Dirty Bomb-nál is az van, hogy mikor elindítja az ember, ugye először az anti-cheat átnézi a saját fájljait. Így van, ha indulsz egy ilyen bajnokságon, mint az ELS, ugye jól mondom? Elsel. Igen, az. Ott is úgy van, hogy le kell tölteni, van egy hivatalos ilyen keresőjük, és úgy indíthatod el a játékot, hogyha ahhoz a keresőhöz hozzáadtad. Tehát az leellenőrzi és hozzáadja, és utána lehet elindítani a játékot, és úgy vehetsz részt ilyen eseményen. Hát én i3 procival nem hiszem, hogy félperc lenni. Hát nem áll sok fájból a játék, ez csak 14 gigas srácok, ez nem egy nagy... 12. Na hát a HD patch De ott Ja. ugye izéket kell, tehát ott a fájnak a tartalmát kell átellenőrizniük, tehát az körülbelül ugyanannyi, mint amíg egy játékot feltelepítesz. Hát nem, mert Nem. amikor a saját, tehát ugye újra raktam a Windows-t, és csináltam egy ellenőrzést a játékban, hogy ne kelljen újra letölteni. És nem tartott annyi ideig. Tehát saját maga leellenőrizte a fájlokat, és utána betette a könyvtárba, hogy ne, ez a játék már neked le van töltve, játszhatsz vele. Yeah. Viszont azóta ugyan mindig be kell tenni a fegyvereidnek a szkópját. Nem, ez már előtte volt. Azért raktam újra. Jó van, megint egy erős csapattal vagyunk, ez az. A connection Töltse. failure van. Ah, jó. Akkor még megpróbálunk kilépni. Hát akkor most nem rankedezünk egy darabig, srácok, mert most én ebből ki fogok lépni. Én is. Minket bedobott, és ilyenkor már büntetést kapunk, ugye? Én tudok rankedezni. Ja, error. Én kaptam Nektek egy is? errort, aha. Én Jó, nem. én pont léptem volna ki, és nyomott egy errort. Akkor én is kilépek, de nekem nem errorozott. Akkor menjünk egy jó kis casualt. Akarok egy jó kis casualt, én is akarok nyerni. De egyébként jó, Na, fölpöső. értem, amit Sanyi írsz, hogy nem fél perc lenne, de most nem várnád meg aztán mondjuk 2 percet annak a nyugodtságnak a hevében, hogy utána mondjuk azt, hogy majdnem 100%-osan nem tudnak ellenet csalni. Én megvárnám azt a 2 percet. Én olyan típus vagyok. Én nagyon szeretném, ha ezekben a játékokban nem lenne csalás. De megértem a játékkészítőket is, mert hogy nem foglalkoznak vele annyira, mert most gondoljatok bele, mi lenne, hogyha nem lehetne csalni, akkor a sok benga gyerek, akkor mivel játszana? Mennének Minecraftozni. Lól, az Ubi figyel arra, hogy ne kapjatok büntit. Ja, hogy errort kaptam. Nem, akkor is megkapom a büntit. Tehát, hogyha megszakad az internet connection, akkor is büntit kapunk, nem, Dave? Aha. Az ugyanúgy bünti. Mi van casualben ilyen sokáig keres, mi az Isten? 46-os srác van velünk. Haszkolják. Izé. 43-as. Hitman. Tök jól néz ki. Srácok, januárban jön a Hitman. A film.
Nem a játék. Januárban? Nem márciusban? Nem januárban? Én Steamen legutoljára a hó elején Ja, még azt lehet, olvastam, hogy- hogy március. Akkor lehet, hogy hátrébb rakták. Vagy még ilyen utolsó ilyen... Ja várja, lehet, hogy PS4-en láttam, hogy hamarabb jön. PS4-re hamarabb jön. Akkor azt láttam Na januárban. már! Mi a Ja, szarom ez? szia G-Master. G? G-Master G! G-Master haragszik rám. Mert Nem, tegnap Csasz? fönn voltam. Nem. Tegnap fönn voltam TS-en. És rám pokézőt csak le voltam mútolva teljesen. Rád És filmet. nem vettem észre, aztán meg mondom, már megnézem, hogy mi van fönt Facebookon, és utána láttam. Ráírtam Facebookon, kimútoltam magam, aztán följött TS-re, és ugyanúgy nem hallottam, hogy bekonnektelt volna, én meg ugye haverommal játszottam. játszottál a haveroddal? Te kis csacsi? Írd, De hogy szia Csabi. játszunk. És mosolyog. Nem úgy néz ki, mint Játszott. aki haragszik rád. Ja, nem is neked írta, jó van. Most látom, hogy Csabi is bejött. Na jó van, ez most másik, úgyhogy jövök... Mindig a fuse-zal jövök. Gyere fűzzal. Nem? Te Teszem. mivel jössz, dragom? Most vicces kedvemben vagyok. Vicces kedvemben. Vicces kedvedbe? Blitces Mhm. kedvedbe? Remélem a Fuse nem bizét hoz szintén pajzsot, mert akkor vesztünk. Na, most gyorsan We bekonnekteltem. need to locate a Mi az bomb. Isten Jó. Lego PC is Csasz. coming. Tangos in sight. Mi az Isten? Be advised your drone has located a bomb. Áj! F- FPS megint csak. Másik a konyhában van FPS. Ah, jó, én meg Úgy szokott egy belesétáltam kint, a... egy a konyhába. Ezt ugord át fölfese. Ez a én vagy. Ez nem, Ja, nem tényleg. főpöse. 10 seconds to go. Úgy figyelsz, mint papi az Fentről? árokba. 5 Fentről? seconds to go. Mehetünk Kit fentről. húz be a vízbe. The diffuser has been secured. Menjünk legfölülről, Proceed az to úgy bomb jobb. location and defuse. Én lentről bemegyek. Akkor bemegyünk fölbe járat. Aha, De akkor egy drón beküldök, várj. jó. Na, hol a drónom? Ready to go. Elbújok az autó mögé. Jobbra-balra nézzél. A drága borott a földön. Be tudtok jönni. Én vagyok csak itt. Várjál, várjál! Ja, elmegy az, hogy be tudtok jönni. Dave, jössz? Mert nem akarok úgy, hogy majd itt kamerázol. Targets detected. Ketten vannak a tegemnél. Ez mi? Honnan? Hogy? Ne! Nehogy már. Francessen bele, komolyan. Nem is látszott ki, halljátok a izém. A fejemnek semmi, a pajzsomnak az oldala látszott ki. Mi a pajzsom is sebződik? Édes Istenem. Hát ezek szerint. Hát nem már néztem a visszajátszást, nem látszódott ki semmi, a pajzsomnak az oldala látszódott ki. Hát komolyan már. Édes Istenem. Gyorsabb Beszarok volt. komolyan, pajzsal jött ez a hülye. Hú, máskor vedd el a fuse-t. Ennek semmi értelme a fuse-nak, a pajzsal jön. Hanyas ez a srác? 9-es. Ó, Istenem basszus, ekkora szarválják a gyereket.
Lövik oldalról basszus és nem figyel oda. Ez mit nyomok most meg? Reloading! Ez hülye. Megnyomtam a fiúzolást. Friendly, last De operator hogyan? standing. Ó, Istenem, na jó van. Nehogy megöld. Nincs fönn senki, lentről lőttek. You located a bomb. Ezért nincs értelme a fuse-nak Vé. pajzsra. Op 4 eliminated all friendlies. Nincs értelme. Szar a hitbox egyébként, igen, sajnos. Tudom, hogy nem lett tökéletesen megcsinálni, de hát ti is láttátok, hogy a pajzsomat lőtte el, és abban én meghaltam. Tehát ez egy kicsit fura. Biztos lepattant, vagy valami. Jól van, ez a buzi gyerek beválassza izét. Jó. Én voltam kapkant. Vagy azzal szerettél volna jönni? Ó, nem. Smoke-kal. Smoke. Everyday. De ez Puncher lesz hozzá. Melyiknek van még C4-e? Hát bazd meg, akkor leszek Jägerrel. A faszom tudja melyiknek van C4-e. Secure the area. Keep the bombs szar hely. protected. A Jägernek az van szerintem. Nem? Leraktam az armort. Jó van. Hostile plates around. EDD deployed. Stand clear of window. Repelling hostile. Mi ez? Surprise. Kilépett ez a hülye? Igen. Ó, de rohadjon már megint négyen, hát nem igaz. Be advised, a bomb location has been compromised. 10 mit seconds csinál? left. Meg a Trauk 10 is kilépett. 5 seconds and Ó, counting. de rohadjon. Hát akkor ez gyors lesz. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Doorway trapped. Stay clear of blast zone. ADS up and running. Jaj, karácsony van. De azért lehetne jobb is, hát igen. Nem, én is szar vagyok most, gyerekek. Túl sokat ötött káposzta. Le vagyok eresztve. Fúzolnak szembe az ablakba. Én meg beszorultam. Bagolok. Mi ez? Nem bírok mozdulni. Hol robbantott? Hú. Felülről? Bent vannak. Hol? Zánál. One friendly Bazd meg, ez operator meg remaining. fönn van. A picsába hát! A faszomat a kurva anyjukba lépnek ki, állandóan bazd meg. Hülye voltam, fel kellett volna néznem. Nem volt már kedvem Mission nagyon failed. küzdeni All nála. friendlies were eliminated. Nem, én elmegy a kedvem, az a baj. Tehát ez az előző is ez volt, hogy négyen, most is, tehát... Na mindegy, reméljük a következő jobb lesz. Nem tudok mit csinálni. A jó fúzzal nyernünk kell. Csak nézzétek, De várjál! hárman. Az, Komolyan, az ez előbb röhely. kiírta, hogy joinolnak hozzánk, bazd meg. Hát ez röhely. Várjatok, mert nálam meg éppen... Na. Már jó lesz. Sanyi bevág, mi? 30 féle krémes sütit ettem, úristen. Tényleg ne beszéljünk kajáról, gyerekek, azért alig tudok figyelni, hogy pislogok, mint a szatyorba. We need to Ooh. locate a bomb. Nagyon teli vagyok. Venni kéne egy havlekötőt. Milyen szerintem kapjunk ki gyorsan.
Berambózunk. Under pressure. Tehát eddig van egy killünk összesen? Nekem 0. Hát nekem van egy killem, meg egy asszisztom és ennyi. De te vagy köszönjük a legjobb. Ittam inkább itt délután? Ittam. Megfelelő lesznek. Itt lent ne nézzek meg szép. 5 seconds to insertion. Drone has located a bomb. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Várjál Péci. Alexa Randy. Nem szabad feladni, igazatok van. Az előbb egy kicsit úgy feladtam. Nem volt kedvem nagyon fájtolni. On the pressure. Amarról fuse-olsz? Dave, ahol én vagyok? Megvárjalak? Nem fúzolok egyelőre, csak benézek drónnal. Drone is a go. Csak letettem a fuse. Meg bedobok egy flash. És bazd meg kiesett. Efér, szedd össze magad. Oda így dobom. Na, az bement. Van bent. Is no longer in Micsoda? your possession. De közelében nem voltam annak a szarnak. Édes Istenem. Komolyan. Nem tudok erre mit mondani. Nálam volt a fuse. Ez a karácsony varázsa. Ja, nem, The messzi szar diffuser has vagyok. been recovered. Nem mondok semmit. A really big fucking hole! It's about to get hot. Mi pisztolya lő? Nagyon komolyra veszik. Ott volt szembe, láttad, Fepes? Láttam. Jó van, jó van. Ő C4-et dobott, vigyázz. Breaching charge deployed. Ja már. Én is úgy ennyivel fölötte el szokta fogadni, hogy Located a bomb. ne bántson, úgy látszik. Nem, lőj, oda, oda. 4 last stop standing. Király. Egy van még itt szerintem Akár előtted. pentelhetnél is. Föpös. Egy itt van még szerintem a bombá előtt. Vagy jobbra, vagy balra. Hát egy lukri. Nem, balra. És hát neked jobbra, bocs. Benne a izé mögött van. Ott lőjé be. Szép volt. Op 4 eliminated. Na, GG. Nem tetszett neki a shotgun. Pedig a shotgunnal nincs baj, csak Hát, arra nem jó, hogy befekszel egy pontra és onnan lövöldözöl vele. arra nem. Arra nem jó a shotgun. A shotgun arra jó, hogyha mögéjük tudsz kerülni és utána szeded le őket, mert ugyanis egy lövés. Nem kell nagyon tökölni. Vagy vele. kettő. Hát ja, néha kettő, igen. Lego PC tölt. Betölt. Jól van. Ilyen De nem FPS-nek még sokáig. ilyen Jó. Nem sokáig Lego kúrglis van. PC. Tekerni kell. Mint a sziréna, egyre hangosabb. Jól van, Op 4 menjünk has fel. located a Elején bomb. forszolni Plan your a defenses dolgokat. accordingly. Jól van. Csak tegeljétek, mert kurvára nem emlékszem rá. Unspool some wire. Get mounted! Got to go! Time to get to zero. Aznak tényleg nem emlékszem rá, hol kell reinforce-olni. Srácok. Itt. Mindjárt csak közben kilövök egy... Mondom, kilövök egy... 10 seconds remaining. Már elnézést. Itt van egy, ezt nyomál le, oda teszem a 5 teget. seconds. Látod a teget? Ah, Bomb located by Op 4.
Ó, viszont a kapkanos cuccokat nem tettem le. Na mindegy. The floor's reinforced! Legalább nyertek is néha. I'm Ja, trapped. már olyan lesz a nyerés, mint a idő. Tudjátok tegelni őket? Hát én most beálltam a... Én most beálltam darálni, de nem, csak megsebeztem. Okay, target, first floor. Kurblis bizony. Enemy located. Most jön egybe. Ez mi volt? Hát mennyi HP-ja maradt basszus? FPS, te mit csinálsz? Én a kamerát néztem. Egyen meg a szívedet, hát bejött az órod előtt a srác. Lelőtted? Le. Ott nyújtózik. A sarokban. Komolyan. El van előtt, hallod? Ott volt kint a kávéfőző, szerintem még le is Baszd főzik meg! egy feketét. Pedig mögéig tudtam jönni, azt hiszem 2-t kilőttem. Igen. Faszomat. Op 4 is defusing a bomb. You need to Hát gondolom az disable their alnál diffuser. kezdték el fúzolni. Nem kell nagyon nagy észnek lenni. De, jó. Hogy jutok én át Jó, az jó. alhoz. Ott Így is menjél, jó, így ott. is jó. De F! Nyomjad neki! One op 4 Azaz. remaining. Lassan, lassan, lassan. Balra lesz benne a izéknél. Located the diffuser. Destroy it. Hol? Akkor mégse balra, bocs. De ott volt a Mission földön. failure. Ha egy helyiségből vagy sárgával kijelzi. Ott betették a pult mögé. A krémes Hát nem mellé. láttam. Azt kell figyelni, mikor A belépsz. defűzet azt láttam, Ja, a de srác. az embert. Ja, azt hittem a defuse-ot keresett. Úristen, egy killem sem volt, nagyon gáz. Hát Dragon, szedd össze magad. Nem megy basszus, mondom, hogy teli vagyok. Ez az szinte Na, nekem még egy, aztán utána megyek. Azt akkor fél 5 PC. Ja, lehet fél, igen. Én megyek még egyet, mert szégyen, hogy ilyen, Hát most megyünk még egyet, aztán... ilyen live maradt fönt. De jó Isten. Jó, hát nem lehet minden olyan, mint a múltkor 8 meg nem tudom hány kill. Te, Néz nekem ki, aztán nem. most is 4 volt, vagy 5, vagy 6. 4 volt. Néztem. Nézted? Fefes. Igen, Fefese. mert nekem 3 lett. Valamilyen Ati azt mondta, hogy veled R6-ozik, tudsz segíteni, ki az. Hú, a Atisnak hívom, a izére nem emlékszem. Freshdams. A Freshdams-re igen, a YouTube-os nevére nem emlékszek. Valamilyen Ati. Erigon HD 9200. Ja. Ne említsünk kaját. PC-n eszem a sajtost. De milyen sajtost eszel? Amiben minden sajt, a tésztája, a töltelék, meg a cucc rajta, tudod? Ilyen... Össze kell ragasztani 2 tésztát ilyen sajtos krémmel. Nem vágod? Nem. Kurva finom. Vagy finom kurva, hát ugye kinek mi? Hol vagy Föpös? Ja, már Én- betöltötték, akkor nem FPS-ben rád várunk. betöltött. Akkor nem rád várunk. Nem tudom, mire vártunk. We need to locate Tapsra, a bazd, bomb. tapsra.
A konyhában nincsenek. Akkor az a meccs legyen most tabula ráza, jó? Megpróbálok ölni. Akkor PC, most hagyunk téged érvényesülni. Hát addig is hagytatok, én nem tudtam. Első Osztály. másodikon van. Fönt vannak. Nem bomba? Osztály? Hostage. Akkor Hostage? a fuse nehogy használja. Figyelj, hogy ha használja a fuse-t, akkor kirúgjuk a picsába, jó? Hogyha Ne, megöli nem a legyen már meg a hostage-et. négyen. Nem, hogy ha megöli a hostage-et, akkor kirúgjuk a picsába. Dave, mi a neved az R6-ban? The diffuser has been secured. Your mission Dave is to Alemon? locate and defuse a bomb. DJ Dave. Nem, csak... Ne, DJ. Most ez Ki is komoly. lépett. Baszd meg. Ez komolyan... Csak nem ez... a fuse. De miért van ez, basszus? Hát nem hiszem el. Hol vannak egyébként? Másodikon. Itt? A izébe lesznek benne a... Bűtő vagy mi a szar az? Drone's ready. Az anyát picsába. Kilövöm mindjárt a kamerát. Elfelejtettem. Na. Na jó, hát az anyát fasz. Stay clear No. of the blast. Az biztos nem tudja. Na most messzire megyek. Fucking hole coming right up. Take cover. Ó, baszd meg. Rosszat nyomtam. Ezt a betesz. Swapping mag! Miért nem teszi rá? Drop the diffuser. You located a bomb. Nem Hármat teszi rá, kilőttem, az egyik még sebesült ott, ahol vagyok. Melyik oldalról? Ja nem, már nem, felkeltette. Hol vannak? Mind a kettő ott a pult mögött van? A spottolnak ám Dragon. Tudom. Nem, a túloldalon voltak elméletileg. Kerülnek be. One friendly operator Hajoltam, remaining. bazd meg, és lőttem, és semmi érted. Ez hihetetlen. FPS, bazd meg, menj már be! Jobbra lesz Hihetetlen, egy, hogy mennyire nem adja be ma. Ez többenetes. meg egy balra. Ezt a rohadt élet, ezt a kurva élet. Hallottam a lépteit, már kész is van. Ez az FPS problem nekünk. Kerüld meg. Kerüld meg, menjél Kerüld most. meg őket. Most menjél, De most töltsél. szép lassan. és Jönnek, most balra. jönnek. Egyel odébb, ez a konyha. Ott. Csak ne fuss. 30 másodperced van, úgyhogy You have located a bomb. We have been Ott volt eliminated. lent. Aha. Már. Nem baj. Azért nem teszi rá, mert rongálódott az üveg. Ja, lehet. Akkor ez is egy bug. PC a király, bizony. Csak nem most. Nem baj. Addig játszunk, amíg királyok nem leszünk. Hát nem mehet mindig ugyanazon a szinten. Most nagyon nem. Először gondolkodok el azon, hogy törlök egy live-ot. nem vicce. Secure the bombs.
Nem, ez nagyon szégyen most. Faszom vagyok. Ez You nagyon must remain szégyen. within the designated mission area. Ilyen szorú sosem megy. EDD drive. Initiating jammer. EDD mounted. Let them come. Végül is itt a bomba. Az A-bombát kéne. Ezt kéne, ezt. Bomb Ezt egy location kicsit compromised. kiveregettük. Plan accordingly. 10 seconds. Így. Deploying jammer. 5 seconds and counting. Így ezt pedig behúzzuk. Op 4 has located a bomb. Üsset már tegyék ki. Ez a... Melyik ez? Még élek? Ne gyertek már. Ne gyere, én megyek majd. Föntről, de kilőtt egyből. Itt van fönt. Nem, én basztam, hogy kiléptem az izébe. Az ajtóba. Nagyon szar. Bassza meg a kurva anyádat, nem futsz, te büdös paraszt! Faszomat ebbe a kurva... Ja, hogy alattam is volt egy. FPS onnan 3 helyről tudnak ám kilőni. Mehetek? Persze, gyere. Következőbe jöhetsz hozzánk. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Tudom, hogy 3 helyről tudnak lőni, de... Op 4, last operator standing. Itt az fönt van a tetőn. Onnan lőtt ki. Nekem jól ment. Jól van, Alex. Örülök. Nekem nem. Se hiszem, szép volt Föpösö. Mission successful. Nagyon szép volt. Hatalmas pacsi. Ha már én szar vagyok, te legyél jó. Azaz. Szép volt. Nem, baka papa. Veled akarok menni. Biztos? Miért? Jaj, mert egyszer nem megy jól, azt akkor már biztos, meg izé. Dragon. Erre a pályára a Glass szerintem fabatkát sem ér. Hát Max- ha fönt lesznek oda, ahol mi, akkor nagyon sokat ér. Hát én szerintem meg akkor, hogyha lenne. Na mindegy, majd kiderül. Vagy minden kiderül, hát most ugye... Egyszer meg van neked odáig, mert öcsém szeretne veled játszani. Hát nincs meg sajnos. Csak Drone demója has van. located a bomb. Ott lesznek fönt. De Gamers addig jelöljél be. Your Vagy drone has bejelöltél found a már? bomb. Ja nem, mert izébe lesznek a vasút. Bejelöltél már Uplay-en? Az jó, hogyha vasútnál vannak. 10 Igen. seconds to És insertion. kilőttek. Mert ugye a defuse-hoz nem muszáj a vasútra hoz bemennünk, csak a hátsó részét kell The lerobbantanunk. diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Bejelöltél már? Nem tudom, mondod. Izém. nálam Ezután van a én elmegyek diffuser. egy kétbetűs kitérőre. Utána vesztek. Barom. Szembe van basszus, ez hihetetlen. Ekkora izém legyen ma tényleg, gyerekek. Hát ez bazd meg, bocsánat, elnézést, hogy ezt mondtam, de ez hihetetlen.
nem az lőtt ki. Föntről lőttek ki. A büdös kurva anyát, picsáját jössz ki, te büdös kurva paraszt! A faszomat már ezekbe. Az persze, és nem hal meg, bazd meg. Nem hal meg, hogy leesik, bazd meg. FPS, balra mellette. Te mit nézel? FPS, nézd már el balra. Ott. Mögötted FPS, mögötted le fog késelni. Ki nyírta? Ki? Igen? Akkor jó, akkor majd meghívlak persze. Senki nincs már kint, csak Kim volt. Én is láttam, mert ugye csak azt nem láttam még, hogy hol van teljesen kint. Viszont egyet még megyek itt a Gamers, aztán ennyi, mert ott tényleg Jó, ami az nem fun, megy, azt indeed. szokták Come here. mondani, azt ne erőltessük, és most nagyon nem megy. One op 4 remaining. Itt menj be és plantelj. Ez szembe van, kandoló. Plant. Diffuser is online and active. Ajtónál jöhet, illetve mögöttetek. Szerintem nem. El se hiszem. Szép volt. FPS mi van vele? Nem tudom. Ez most adta. El se hiszem, bazzeg. Bezzeg máskor nem játszol így. Hát most elszívta az én jó játékomat. Hogy mi Ez lett az PC? igazság. Én vagyok a kaka. Nem, most a LEGO PC jól teljesít. Nem, biztos mondjuk. Kinek van még C4-e? Ennek nincs. A Ez kell nekem. Newtnak van. Nem, olyan csávó kell, aki kurva gyors. És Ja. akkor a banditnak van C4-e. Valamilyen Dead Island-et kaptam az egyik nézőtől, ilyen béta, hogy minden nekem nem indul el. Setting trauma pack here. Camera radio activate. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Device set. Na. Mi a fasz, nem tudom letenni a reinforced. Jammer. Az egy jó kérdés, nem tudom. 10 seconds to insertion. Initiate jammer. 5 seconds. Deploying jammer. Na, Alex is Bomb jön, jól located by van. Op 4. tipli. Vártok utána egy picit, és akkor mindenkit megkívül. Zárjátok be az ajtókat. Barricade is ready! Mondjuk ezt én nem akartam, hogy behúzzátok. Aki. Én Mert én kimegyek. fel armort. Spotted vagyok, mi? Itt a büdös drón, hallom. Lépcsőn is jön egy. És kétszer fejbe lőttem és sem. Bazzeg az összes Gláz. És pazd meg kilőnek az ablakból. Bejöttek a B-hez. A termit van ott Watch your class. az albumbánál, meg az Ashley-t nagyon meglőttem, nem tudom hány Op 4 found a hát. bomb. You must defend it. One friendly operator Az remaining. persze, jó kurva anyádat, az bazd meg. Ennyi Ó, ez a picsába. hülye maradt már csak. Faszomat. Lesz még Rúgjuk egy ki a harmadik. francba. Nehogy már az utolsó négyen játszok le You D-be. need to disable their diffuser. Nem játszok le négyen D-be. Mission failed. All Léci, friendlies akkor were szépen eliminated. hubálnak. Jól van, huba. El fogom felejteni, de megpróbálom nézben tartani.
Ashley-t szarrá lőttem gyerekek, és ez se adta be. Tehát most ez hihetetlen gyerekek, hogy ennyire nem adja. Ez hihetetlen. Szarrá lyugodtam a kis csajt, és nem. Protect the bombs. Ó, bazd meg. Pass those plates around. Razor wire is up. Bomb location compromised. Plan accordingly. Loading new mag. Honnan jöttek fent? Ezért. Down to 10 seconds. Securing the door. Ez beúzom. 5 seconds. Ne, még ne. Most húzhatod. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Rossz fele jöttem, bazd meg. Door barricade up. Micsoda elküldtétek Steam-en? Valamelyik A Izlandot bomb has been located by Op 4. Melyiket? Alt. Hostiles found. De ja, kívülről nem. Ez kell meg. Located target. Second floor. Ez itt robbant. Twitch. Annál vannak. És lábon lőtte utoljára. Az ott tagnél, az ott kint lehet? Köpös. Tegnél? Melyik? Nem tagelsz? Nézem a kamerát. És hogy a picsa... Na jó van, bazd meg a jó kurva anyádat, bazd meg. Ezt A faszomat, bazd meg. Az Hihetetlen. persze. Kilógott a foga is. Persze. Ja, Nézd már teljesen. Where is he, guys? Úristen. És nem nekem adja be. kicsi. Jó van.